Sziasztok! Ez itt a South Park Stick of the Truth végigjátszás. Arra gondoltam, hogy mi lenne, ha mégis végigjátszanám, úgyhogy kezdek egy újat. Szóval sajnos az egész karakterem töröltetik, de megéri, mert ti nézők boldogak lesztek. Szóval nézzük is végig az intrót. Bár nem, mint hallanátok belőle bármit is. Sajnos. Remélem tudtok angolul, egyébként ott alul ki van írva, hogy mit beszélnek, és szóval megtámadta a gonosz a népüket, de jött a Cartman, a varázsló, és legyőzte őket. Szóval így lovon mészárolta a csapatot, és akkor elért a gonosz kobold királyhoz, akit nem könnyűszerrel, de legyőzött, és van nála egy ilyen varázslatos bot, és ugye legyőzte, és megszerezte tőle azt a botot. És ezért küzdenek mind a koboldok, mind a harcosok. Szóval ez a játék lényege. Kezdjünk is bele a játékba. Egyből itt a karakterválasztásnál. Jól van. Nézzük. Legyen ilyen. Vagy ilyen. Mondjuk legyen ilyen. Oké. Next. Ilyen bőre legyen. Akkor ugyanaz a karakterem lesz. És nem is tudom, hogy melyik hajat akartam. Igen, azt hiszem, hogy ez volt. Jó. Ebből ez néz ki jobban, vagy ez? Ez lesz. Várjunk csak. Lehet váltani a színét? Fú, az jó. Az jó. Fú. Legyen a színe. Legyen fekete. Nekem tetszik. Next. Jó, ki kell választani, hogy nézzünk ki. Én ezt az enyhe szeplőt választottam. A szemüvegem ne legyen next, és akkor complete. Na, kezdjük egyből az elején. Itt még kidob még egy intrót, és South Parkban vagyunk, ahol javában folyik a költözés a mi kis családunkban. Látjátok, eladó ez a ház, és jönnek a költöztetők, akik éppenséggel költöztetnek minket. Szóval így indul. Beszélgetnek. És akkor feljönnek a szobánkba. Beszélnek egy kicsit. És mindent elmesélek majd szép sorjában. Így nézek ki én. Menő vagyok, mi? Hát, nagyon menő nézek ki, mit ne mondjak. Nézek bután. Beszélnek itt nekem közben. Oda se figyelek. Na jó, mindegy. Ezt majd ti végighallgatjátok, ha nagyon szeretnétek, de ha nem bánjátok, én most a baj is hagynám, mert nem igazán izgat engem. Szóval én gépen játszom, és a Space-szel nyitom ki, és elvileg itt cuccoknak meg kéne jelenni. Storage Inventory. Jó, úgy látszik, hogy itt nincsen semmi. Akkor menjünk tovább. Shift-tel lehet sprintelni, közben meg jobbra-balra lehet menni a WASD-vel. Kinyitjuk a szekrényt. Ugyebár itt van egy ilyen cash és baseball kártyák, azaz pénz és baseball kártyák. Na jó, akkor menjünk is ki az ajtón. Oké, remélem át tudunk menni a másik szobába. Nem, nincs hozzá kulcsunk, zárva van. Tehát nem tudunk átmenni. Azt mondja, hogy kinyitjuk itt van egy szivacs és valami Rusty Pip.
Még ezt is kinyitjuk. Hú, pénz! Ez jó. Na. Lemegyünk a lépcsőn. A szüleink. Legalábbis anyukánk a konyhában van. Közben mi kifosztjuk a szekrényeket. Fú, megint pénz. És itt meg a szemem alá valami. Jó. Én most ide ki is jönnék, és kijövök. És itt, és állítólag itt lesz egy kis rác, akit meg kell mentenünk, akit úgy hívnak, hogy Butters. Be is húzunk neki, az, aki bántja. Szevasz, New Kid. Leszünk haverok? Leszünk. Most azt magyaráz csak, hogy Butters a neve, meg hogy leszünk-e barátok, csak ilyeneket mondogat. Hoppá, ha már ez így szóba jött, ez a kis elmondanék egy-két dolgot. Szóval itt vagyunk a home-ba, amit az I betű megnyomásával tudunk előhozni. Itt látjuk a statisztikákat. Azaz milyen izék vagyunk, fiúk vagy lány. Hát fiú. 9 évesek, 0-as szintűek még egyelőre. És $5,44 van. Itt az inventory. Itt hát csak ezeket a kis vackokat mutatja meg. Egyébként nincsen semmi különösebb. Quests, ezek lesznek majd ugye a küldetések, a quests, ez a map, ez csak így mutatja a mapot. És itt van egy collectables, akikkel találkoztunk a játék során. Szóval lett is egy barátom, a Butters, akit most elvileg követnem kéne otthonába. Vagyis hát nem az övébe, hanem a Cartmanébe. Szóval itt is vagyunk. Most fogunk találkozni Cartmannel. Itt a varázsló. Hátul lesz a kupakíp az udvarába. Az a királyság. Úgyhogy akkor indulunk is. Jó van. Most tölti. Jó van, nem mehetünk ki, mert ugye itt a küldetésünk. Na, ha nem haragszotok, én ezt kifosztanám. Hoppá, van kulcsunk. Oh yeah. Ide hátra megyünk, akkor... Ott voltunk benne a szobába, és üdvözöl minket a királyságában. Itt lehet armorit szerezni, de csak majd később. És itt lehet a 9-es szinten, hát az messze van, a 9-es szinten lehet itt majd kis állatkát venni. Látjuk a Kennyt, itt van Kenny, a nagymenő, a hercegnő, Kenny a hercegnő, és Cartman a varázsló. Szóval, mivel ezzel most talkolunk, Clyde lett a haverunk. Van még itt ez a macskás gyerek. Ez is Scott. Scott lett a barátunk. Oké, azt mondja, hogy itt van a virág. Találtunk egy virágot, amit el is viszünk Kennynek. Jaj, nagyon köszönöm. Brr, brr, brr. Látjátok, csak így tud beszélni, mert a izéje. Nem is tudom. Szóval, ilyenkor kéne beszélni Cartmannel. Most beszél hozzánk a Cartman. És választani kell egy nevet. És innen fogjuk folytatni. Hát az az igazság, hogy lejárt az idő. Első rész South Park végigjátszásból. Akkor én el is köszönnék, következő videóban találkozunk. Sziasztok!